DVTK, a Borsodi és a Volkswagen bemutatja Aki kint volt, én azt gondolom, látott mindent. Nem sokat kell nekem mondani, ez a mérkőzés sokkal jobb játékvezetést igényelt volna. Én azt gondolom. Nagyon jó játszott a csapatom. 1-0-ra vezettünk, meg voltak a lehetőségeink, hogy rárugjuk a második gólt, ez sajnos nem sikerült. Majd emberhátrányba kerültünk. Minden elismerésem a játékosaim, mindent elkövettek annak érdekében, hogy ez a kisváros csapata megszerezze idegenben a győzelmet. Sajnos nem sikerült. 1 pontot szereztünk. Gratulálok a játékosaimnak.